Hello, sziasztok! Mostanában nagyon sok élesztős tésztát készítettem a csatornára. A nagy kérdés, hogy hogyan futtassuk fel az élesztőt egy ketogén vagy low carb tésztához, vagy kenyérhez, vagy pizzához. A dolog nagyon egyszerű. A hagyomány szerint ugye van a langyos tej, bele egy kis cukor, majd az élesztő, és hagyjuk felfutni. Nem sokban különbözik, annyi, hogy langyos vizet használunk. Én egy kis kanál cukrot szoktam belerakni, az nekem bőven elég. A kis adagokat szoktunk sütni természetesen, és majd az élesztő. Viszont akinek gondja van a cukorral, mert ugye annak magas a glikémiás indexe, és bár az élesztő felzabálja rendesen a szénhidrátot belőle, de mégis lehet, hogy valakinek ez gondot okoz. Itt vannak az alternatívák, mint a méz, a datójaszirup, stb. Úgyhogy ezeket fogom bemutatni, hogy milyen egyszerűen fel lehet őket futtatni. Remélem tetszeni fog. Jó sütést, főzést hozzá. Sziasztok! Első alany az egyszerű méz. Egy kis kanálnyit kimérünk pontosan. Glikémiás index állítólag 54-55, attól függ, hogy milyen a méz. Következő delikvens a datójaszirup. Egy kis kanál szintén. Glikémiás index 35 és 47 között, ha hihetünk a szakirodalomnak. Harmadik az agáve szirup, szintén egy kis kanál. Nagyon folyik. Jó. Glikémiás index állítólag nagyon alacsony, 10 és 27 között, de én olvastam olyanokat is, hogy 60 meg 90 között. Hát én nem fogom ezt eldönteni. Negyedik szereplő a jó öreg juharfa szirup. Ez folyik rendesen. Glikémiás indexe ennek is 54 állítólag, mint a méznek. Higgyük el. Utolsó játékos a kókusznektár cukor. Ezt én nagyon szeretem, van egy kis karamellizált íze. Ebből is egy kis kanál, és jöhet a langyos víz. Íme a kis 50 ml langyos víz. Mindenkinek. Elkeverem mindegyiket szépen. Na kérem, itt van a langyos víz elkeverve az édesítőkkel. 20 g, tehát 2 g élesztő bele mindegyikbe. Be a víz alá. Az élesztő nagyon szép, friss, tehát ilyen szépen morzsalékosan lehet beletenni. Kicsit ellögybölöm. És akkor várakozunk. Hát azt kell mondjam, hogy 10 perc elteltével már gyönyörűek. Szászolnak is egy a vége. Cukor helyett, akinek problémája van a cukorral, ezekkel a természetes édesítőkkel is nagyon szépen lehet langyos vízzel élesztőt felfuttatni, ha élesztős ketogén tésztára vágytok. Hát ennyi a végszó. Sziasztok! Közben elkezdtem sütni, főzni, eltelt még egy 10 perc, nézzétek meg, azért 10 perc múlva még mennyivel szebb lett. Most már összekeveretem, nem tudom melyik, de szinte mindegyik egyforma, gyönyörű, szép, habos. Na ez a méz, ez nem annyira szép, de habos, és még mindig pezseg. Na, hát ennyi.